A nioxin az alábbi hajritkulásos tüneteket határozta meg. Egészségtelen fejbőr környezet a hajtűsző porúsainak eltömítődésének következtében, kevesebb hajszál a töredezések miatt és vékonyabb hajszálak a mirigyben végbe menő változásoknak köszönhetően. Bőrápolás által inspirálva, a nioxin kifejlesztette az utat, hogy minden egyes hajritkulással küzdő vendég egyéni szükségleteinek megfeleljen, 6 egyénre szabott 3 lépéses rendszer, mely tisztít, optimalizál és kezel. A nioxin 3 lépéses rendszerek tisztító samponjainak formulája segít eltávolítani a hajtűszőket eltömítő fagyút, zsírsav és egyéb környezeti maradványokat a fejbőrről és a hajról. Méregtelenítik a fejbőrt és a hajat, és dúsabbnak látszó hajat biztosítanak. A nioxin fejbőrt revitalizáló balzsamot a hajtöredezés és károsodás megakadályozására fejlesztették ki, erősíti a haj rugalmasságát. A fejbőrt revitalizáló balzsamok védő, kondicionáló összetevőket tartalmaznak, amelyek szabályozzák a nedvesség egyensúlyt. Kondicionálják a hajat, míg felfrissítik a fejbőrt. A nioxin fejbőrkezelések antioxidánsok és növényi hatóanyagok segítségével biztosítják a felfrissült fejbőr környezetet, és minden egyes hajszálat dúsabbá tesznek, a dúsabb és sűrűbbnek látszó hajért. Minden egyes rendszer 3 lépésből áll az egyéni szükségleteknek megfelelően. További információkat a fodrásztájékoztatóból tudhat meg. Ezek a rendszerek 5 féle hatást nyújtanak. Csökken a töredezés miatti hajhullás, sűrűbbnek látszik a haj, erősödik a hajszerkezet, nő a haj rugalmassága a károsodásokkal szemben, megtisztul a fejbőr a hajtűszőt elzáró fagyútól. A fodrászok dönthetik el, hogy melyik 3 lépéses rendszer a legjobb választás a vendég számára, a 3 egyszerű nioxin diagnosztikai kérdés megválaszolásával. Milyen hajritkulási szakaszban van? A haj a normáltól a vékonyodó hajig, vagy az észrevehetően megritkult stádiumban van? Milyen a haj szerkezete? Vékony szálú, vagy a normáltól vastag szálú? Milyen a haj és a fejbőr állapota? Natur vagy vegyszerrel kezelt hajról van szó? A 3 lépéses rendszer hatékonysága a nioxin 6 szabadalmaztatott csúcs technológiájának köszönhető. A BioAmp bioerősítő dúsabbnak látszó hajat biztosít az 1-es, 2-es, 3-as és 4-es rendszerekben. A csúcsminőségű leheletkönnyű kondicionáló anyagoknak köszönhetően véd a hajhullástól, erősíti a hajat a károsodásokkal, töredezéssel szemben anélkül, hogy elnehezíteni a hajat. A benne található cisztin aminosavakkal növeli minden egyes hajszál teltségét és dúsabb, sűrűbbnek látszó hajat eredményez. Az Active Renewal aktív megújulást tisztító hatóanyagokkal tisztítja meg a hajat, és egészséges fényt ad az 1-es és 2-es rendszerekben. Ezen kívül fehértea kivonattal és borsmenta olajjal frissíti fel a fejbőrt, és optimális fejbőr környezetet biztosít. A Transactive Delivery System tranzaktív rendszer a normáltól a vékonyodó hajig ajánlott 1, 3 és 5-ös rendszerekben található.
Tisztító összetevőkkel, antioxidánsokkal, növényi hatóanyagokkal és vitaminokkal tisztítja meg és frissíti fel a fejbőrt. A SmoothPlex komplex simasság az 5-6 rendszerekben csökkenti a hajhullást azáltal, hogy erősíti a hajszálat a károsodásokkal és a töredezéssel szemben. Selyem aminósavakat és kukui-mag olajat tartalmaz, biztosítja a megfelelő nedvesség egyensúlyt és speciális szilikon technológiájával szabályozza a haj sejmességét. A GlycoShield gyümölcssavas védelem technológia a vegyszerrel kezelt haj számára fejlesztették ki a 3, 4, 5 és 6-os rendszerekhez. Fehérte a kivonattal, nedvesítőkkel és ápolókondicionáló anyagokkal egy 2-s pajzs technológiájával hat. Segít helyreállítani a nedvesség egyensúlyt és védelmet biztosít a színezett haj számára. Ráadásul a benne lévő borsmentaolaj fiatalító és frissítő érzést kölcsönöz a fejbőrnek. A Scalp Axis Delivery System fejbőrvédelem a 2-es, 4-es és 6-os rendszerekben található. Vitaminokkal, növényi hatóanyagokkal és tisztítóanyagokkal segít eltávolítani a hajtűszőket eltömítő fagyút és egyéb környezeti maradványokat a fejbőrről. 15-ös fényvédő faktorral védelmet biztosít a fejbőrnek a napsugárzással szemben.